Műsorvezetőként elég sok stresszes helyzetet meg kell oldanom, és aztán utána ugye maradok magamra, és aztán rájövök, hogy én is tiszta stressz vagyok, hogy megoldottam mindent, de ott maradok ugye egyedül a kis problémáimmal. Ilyenkor nagyon sokszor én is szeretek kirándulni, és kimenni a természetbe. Hasonló a sztorid neked is, úgy tudom, te hogy kerültél Etyekre? Fehérváron vállalkozó voltam, 98-ban kerültem először Etyekre, majd aztán 2007-ben ez a fertőzésből ez a pincevásárlás lett, és most azt mondhatom, hogy mint terápia jelleggel a saját kis pincémbe, ami először hobbiként indult, és most már azt mondhatom, hogy főállás lett, megtaláltam itt az életemet. Ami egy nagyon jó dolog, hogy amíg vállalkozóként Fehérváron stresszes életbe szedtem a gyógyszereket, amióta ez a pince van és ki tudok kapcsolódni, azóta én elhagytam minden gyógyszert. Gondolom van kedvenced, amit remélem szívesen megmutatsz nekem, és meg is fogjuk kóstolni. Hát nagyon sok kedvencem van, hogyha Etyekről van szó, akkor én legelőször azt mondanám, ha már Etyek, a törlei 132 éves hagyományát követve, akkor a pezsgőkről kezdenék, és azt mondom, most itt egy üdvözlő italnak is egy jó habzó volt. Mi alapján választod meg a boroknak a neveit, illetve a pezsgőknek? Egy nagyon fontos számomra a családnak a támogatása. Ha ők nincsenek, akkor én nem tudom ezt létrehozni, ami most itt van. És a Kárla a két lányomnak a nevéről kapta, ugyanis nekem Karina és Laura nevű lányaim vannak. Úgyhogy én az egész pincét úgy szoktam megfogalmazni, hogy én ültettem egy gyümölcsfát. Ennek a gyümölcsét én élvezem, de igazából ez már az övéké lesz. A szemed fényét már is itt tartod a kezedben. A pezsgő számodra mit jelent? A pezsgő számomra az az ital, amelyik bármelyik szürke hétköznapi pillanatot egy szempillantás alatt ünnepé tudja varázsolni. Mit jelent a kézműves pezsgő? A tradicionális technológiát betartva 6 hónapig tartályban nevelgetjük az alapbort, majd aztán egy élesztő hozzáadásával 2 éven át ezt egy palackban érleljük. Az erjedésből származó szén-dioxidot felfogva készül el a végleges pezsgő. Mit jelent, hogy palackban erjesztett ez a bizonyos bor? A palackban erjesztett pezsgő az azt jelenti, hogy amikor az alapból belekerül egy palackba, akkor egy élesztő hozzákerül. Ez az élesztő, ez 2 éven át itt a borral együtt dolgozik, 2 év érlelés után pedig jön a degorzsálás, amikor a seprődugot kivesszük ebből a pezsgőből, és egy teljesen kristálytiszta pezsgőt kapunk. Egyébként ez így néz ki összerázva, amikor az élesztő feloldódik benne. Hát van egy kis különbség a két szín között. Igen, hát ő még egy ilyen élesztővel erjesztett pezsgő, ebbe az állapotában fölkeverve, ő pedig egy degorzsálás után egy nyers pezsgő, ami már egy letisztult és kész állapotot jelent. Már csak egy kérdésem van, mit jelent az, hogy nyers pezsgő? A nyers pezsgőnek a lényege az, hogy amikor a degorzsálás utáni pezsgő elkészül, akkor nincsen semmilyen adalékanyag, nem likőrözzük és nem adunk hozzá cukrot, hanem a maga természetes művoltjából kapja meg azt a fogyasztó. Itt az ideje, hogy megkóstoljuk, természetesen csak mértékkel, az alkoholfogyasztással. Egészség!